Ma egy hosszabb kés élezését mutatom be nektek. Köszörűkövön kezdem a kés élezését. Az első lépésben a kés alakjának a helyreállítása, kialakítása történik. Jól lehet látni, hogy hol veszek el a késből anyagot. Kap a kés egy úgynevezett vezető élszalagot. Ezt a vezető élszalagot kell majd elnyalni, elköszörülni a kés elejéből. A kést folyamatosan mozgatom a köszörűkövön, és gyakorta ellenőrzem, hogy halad a kés elvékonyítása. Az ember, hogyha végighúzza a vékonyítás közben az ujjait a késen, kés lapján, akkor érzi, hogy hol kell még anyagot elvenni belőle. Látszódik is egyébként a képen. Gyakori probléma, hogy elviszitek élesztetni, és nem dolgozzák össze az anyagot. Úgymond éles átmenet van a kés eleje és a kés hátlapja között. Vagy el se vékonyítják, csak egyszerűen húznak rá egy élszalagot, csak hát ugye egy idő után, ahogy vastagodik a kés, úgy az az élszalag semmit nem fog érni, vagy nem sokat, mert úgymond vaskos lesz az élszalag rajta. Mikor kellőképpen elvékonyítottam a kés elejét, akkor összedolgozom a hátlapjával, hogy nagyjából egy síkfelületet kapjon. Ezután jön szalagcsiszológép, itt egy 60-as szalagon folytatom a kés lapjának elejének az elvékonyítását. Mint látjátok, nem teljesen lapján van a kés a szalaghoz érintve, hanem a hátulja kissé megemelve, hogy az eleje érjen hozzá, onnan veszek el anyagot, így vékonyítva a kés elejét. Itt is gyakorta ellenőrzöm, és folyamatos mozgásban van a kés. Tehát nem tartom ott egy helyen, mert hogyha egy helyen tartanám, akkor bizony megégne a kés. Ha szükséges, akkor hűtjük a kést, vízbe mártjuk, gyakorta felmerülő nem probléma, hanem a kommentelők szokták írni, hogy ez így nem jó, mert kilágyul a kés, stb. Nem lágyul ki, gyerekek. Nem lágyul ki annak köszönhetően, hogy a kés folyamatos mozgásban van, illetve hogyha kell, akkor hűtjük. Meg hát a kés az 200 és 700 fok között lágyul ki, attól függően, hogy milyen anyaga van.
Amire még oda kell figyelni, hogyha a kés hegye felé haladok, akkor ott már nem nyomom olyan erősen, illetve picit meg is emelem a kést a hegye felé, mert a hegyénél tényleg vékonyabb az anyag, ott könnyebben meg tudna égni. Ezután kicserélem a szalagot egy 120-as szemcse méretű szalagra, és ugyanezt a műveletet elvégzem vele. Igazából itt a 60-as szalag által húzott húzások, vagy hogy mondjam ezt, ezek el vannak finomítva, egy finomabb felületet kap a kés lapja. Addig csinálom ezt, amíg szinte már alig látszódik az a vezető élszalag, amit az elején rátettünk. Ezután szintén 120-as szalagon megkezdhetjük az új élszalagnak a kialakítását. Mindezt addig csináljuk, amíg teljes felületén ki nem jön az élsorja a késnek. Ez általában egy ilyen 4 és 10 húzás között szokott lenni. Ez függ a kés anyagától, meg attól is, hogy mennyire van már elkopva a szalagcsiszolón, a szalag mennyire új. Ezután egy 400-as szalagon megismétlem az élszalag kialakítását. Itt igazából egy finomabb élszalagot kapunk. Majd pedig jöhet a kialakult érsorjának az eltávolítása végtelenített bőrszalaggal, a bőrszalag zöld pasztával bekenve. És a papírpróba.